A gyerekek a leghálásabb közönség, és szerintem te is láttad a gyerekek szemébe azt az őszinte örömet, amivel ezzel sikerült örömet szerezni nekik. Használjátok egészséggel a tanulmányaitok során, minél több ötös vigyetek haza, de ha 4-es, az is nagyon jó szerintem. A szilvából, ami egy rendkívül egészséges gyümölcs, vagy szilvalekvár, vagy szilvapálinka készül. Mi az önkormányzatnál minden évben szoktunk, egy kis közösségi esemény köré építjük ezt az egészet. Délelőtt az idősebbekkel kezdjük, délután pedig a fiatalok is a kavarás részébe abszolút aktív szerepet vállalnak. És akkor olyankor ott főzögetünk is külön, meg hát ami a legfontosabb, hogy együtt vagyunk.